Ne hagyd ki a mai kávészünetet sem. Kávészünet a Régió Rádióban Kedei Csengével. Tovább folytatódik kávészünetünk, és egy nagyon izgalmas beszélgetést hoztunk így nektek mára, február 1-ére. Jól indítjuk a februárt, ezt itt már megbeszéltük a hölgyekkel velem szemben, hiszen nem egyedül vagyok itt. Itt van velem a stúdióban Kurta Zsuzsa és Kis Katalin életmód tanácsadó. Zsuzsát már ismerhetitek különböző Facebook posztokról, mi is beszéltünk róla többször is a rádióban, hiszen megnyerte a 2023-as konyhafőnököt, amihez ezúton is gratulálunk. Katalinnal még nem találkoztunk, nekem van egy 10 perces ismerettségem már vele, de én úgy látom, hogy ez egy nagyon izgalmas beszélgetés lesz. Üdvözlünk titeket itt Székelyudvarhelyen a Régió Rádió stúdiójában. Sziasztok! Sziasztok, üdvözlünk mindenkit! Sziasztok, hello mindenki! Arra gondoltam, hogy így a beszélgetés elején egy kicsit a hangsúlyt Zsuzsára fektetnénk, de azt hiszem, hogy ez neked is tetszeni fog, hiszen már egy jó ideje együtt dolgoztok, és beszélnénk az elmúlt időszakról, ami egy nagyon izgalmas időszak volt, tele nagyon sok, hát lehet, hogy kihívással, versenyhelyzettel, győzelemmel, és ezt azért feldolgozni, meg megélni, biztos, hogy kellett egy kis idő, hogy leülepedjen, úgyhogy már szerintem nagyon jól tudsz ezekről beszélgetni, de még mielőtt ide lyukadnánk ki, egy kicsit beszéljünk a múltról, arról, hogy te mikor fedezted fel igazából magadban ezt a főzés, alkotás utáni szenvedélyt. Igazából én most jöttem rá, eddig is nagyon szerettem főzni, de most jöttem rá, hogy lehet, hogy a verseny megmutatta azt, hogy lehet, hogy komolyabban kellene foglalkoznom ezzel, mert igazából ez nagyon közel áll a szívemhez. Uh-huh. És ezelőtt mivel foglalkoztál egyébként? Tehát úgy mielőtt berobbant így a főzés az életedbe? Igazából van nekem egy kis vállalkozásom, egy kis élelmiszerboltom, és azt csinálom már 30 éve. Tehát akkor az alapanyagokhoz szerintem úgy már nagyon értettél, az már úgy megvolt, abból pedig alkotni valamit, az lehet, hogy nem is volt akkora kihívás. Hogyan indultál el ezen az úton? Tehát mik voltak azok az apró lépések, amiket megtettél, hogy akkor igen, ne csak mondjuk hétköznapi ételeket készíts, nem mintha azokkal bármi baj is lenne, de hogy egy magasabb szintre emeld a tudásodat? Mivel, hogy nagy konyhafőnök rajongó voltam és vagyok, ezért minden évadot megnéztem, és mindig is érdekelt, hogyha mondtak egy olyan alapanyagot, vagyis egy olyan anyagot, hogy agar-agar vagy kappa, én mindig utána néztem, hogy az mi is lehetne. Igazából egy csomó olyan szót hallottunk, amivel azt se tudtuk, szuvidálás, konfitálás. Fogalmam sincs, hogy miről beszélgetsz, tehát megértem. Igen, nekem se volt, és én nagyon kíváncsi voltam ezekre, hogy ez most mit is jelent, és így most nagyon örülök, hogy részt vettem ebbe a versenybe. Biztos vagyok benne, hogy nagyon sokat tanultál, és ezt a tudást majd biztos vagyok benne, hogy kamatoztatni is tudod, és esetleg átadni majd másoknak. Én láttam a közösségi oldaladon, hogy te ezért horgászol is. Na, nekem most az lenne a kérdésem, hogy ezt ugye a főzésnek a szeretete felcserélte, vagy most a horgászat az, ami kikapcsol, és a főzés az, ami, hát majd nem tudom, esetleg a munkáddá válik, vagy már a munkád. Hát igen, horgászat volt a hobbim a főzés előtt, és most úgy gondolom, hogy a főzés átvette. Igazából ez az első számú hobbim a főzés lett. Igazából ennyit tudok erről mondani. Most jelenleg is akkor még a főzés az hobbi, vagy már elkezdődött egy vállalkozásnak a kiépítése, vagy egy másik szintre lépés ezzel kapcsolatban? A főzés az most még hobbi, de én azt gondolom, hogy az ember akkor a legszerencsésebb, hogyha hobbiából kereshetné a kenyerét, úgyhogy elképzelhető, hogy ezt össze fogom tudni hozni. Te ugye székely keresztúri vagy, ezt ki kell emelni, én nagyon büszke vagyok, mert én is az vagyok, és már egy jó ideje azért. Mennyi ideje érsz te Budapesten? 92 óta ott. Tehát már azért jó pár éve. Mennyire segített az téged, hogy egy fővárosban élsz, ahol több a lehetőség a főzés területén? Ezen még nem gondolkodtam, de igen, tényleg nagyobb ott a lehetőség. Budapesten azért, főleg, hogy vannak Michelin csillagos éttermek, mint például a Rácz Jenőjé, meg a Sárközi Ákosé. Hát igen.
több a lehetőség Budapesten mindenképpen. Jártál ezekben az éttermekben is? Igen, Ákosséf éttermében jártam, a Borkonyába is, meg a Texturába is. Jenőséf éttermében nem voltam még enni, de verseny alatt főztünk ott, és nagyon tetszett. Valahogy mindig úgy éreztem, amikor ilyen Michelin csillagos éttermekről beszélünk, legalábbis én így kisvárosból, hogy nem tudom, mindig olyan felszínek éreztem oda belépni, olyan feszélyezve éreztem magam, hogy itt akkor most nem mindegy, hogy melyik villához, melyik késhez nyúlok hozzá, hogyan eszek. Neked milyen volt az elején ezt megtapasztalni? Hát ugye mivel néztem a konyhafőnököt, ezért Sárközi Ákos állt közelebb hozzám, és ezért elmentem Sárközi Ákos éttermébe, és arra gondoltam, hogy ez is csak egy étterem, persze én is feszélyezve éreztem magam, de arra gondoltam, hogy ha én ki tudom fizetni azt a menüt, akkor... Miért éreznéd? Igen, és ezért nem volt bennem olyan, hogy most melyik villához, csak lestem a tányért, hogy milyen gyönyörű, és csak élveztem az ízeket. Akkor úgy kell ezt elképzelni, vagyis azt mindig tudtam, hogy ez egy művészet, tehát maga a főzés is egy alkotás, de hogy úgy kell elképzelni, hogy akkor minden szakácsnak, minden séfnek megvan a külön stílusa, az egyénisége, ami úgy megmutatkozik mondjuk a tányéron? Hát én úgy, ez nem tudok mit mondani, de az biztos, hogy csodálatos egy-egy ilyen tányér. Valószínű, hogy megvan, én nem tudom, hogy most mi a stílusa Ákosnak, meg Jenőnek, de az, hogy biztos, hogy csodálatos tányérok, és az biztos, hogy ízbomba. Te mit szeretsz a legjobban elkészíteni? Mondjuk, hogyha így beszélünk egy hétköznapi ételről, és tegyünk akkor egy ilyen fine diningot, amit valószínűleg elmondasz, és nem fogom érteni, hogy micsoda. Igazából például most én azt gondolom, hogy csak mondok egy példát, van egy sima tyúktojás, és van egy fűrtojás. És inkább mindig a pici alapanyagokhoz nyúlok, mert nem tudom, az pici, minél többször megmunkálni, minél szebben tányérra rakni, nem tudom, valamiért a pici álmos közelebb hozzám az ilyen pici alapanyagok. Na látod, erre gondoltam, például egy kellkáposzta, meg egy kellbimbó. És olyan szerencsés vagyok, hogy a versenyben volt is egy ilyen feladatunk, hogy kicsik és a nagyok, és ez annyira tetszett, hogy lehet, hogy igen, ott jól éreztem magam. Pont erre gondoltam, amikor kérdeztem ezt a stílust, hogy akkor valószínű, hogy neked is most kezdesz ezzel kibontakozni, hogy akkor az ilyen kisebb dolgok, a munkásabb dolgok, az apróbb alapanyagok. Igen, még azt tanultam ebből a versenyből, meg a fine dining talán, de ez csak az én véleményem, hogy egy alapanyagot megmunkálni 86-szor, és még utána is, és főrakni, és még egy picikét bevonni, és rárakni valamit. Én úgy gondolom, hogy ettől lesz fine dining. Hú, ez nagyon izgalmasan hangzik. Egy picit, hogyha a versenyre gondolunk, ugye megnyerted a 2023-as konyhafőnököt, még mindig ilyen érzés? Igen. Ez jó, ez nagyon jó, mert ez egy ilyen szuszpansz szerintem. Mai napig nem hiszem, mert vannak olyan időszakok, mikor tényleg ez biztos, hogy megtörtént, nem álmodtam, tudja, hogy én nyertem meg. Figyelj, hogyha nem nyerted volna meg, de részt vettél volna benne, akkor is itt ülnél, mert biztos vagyok benne, hogy akkor is kíváncsiak lettünk volna. De a székely gyerek nem csinál semmit se félig, vagy megcsinálja, így van, vagy nem. Igen, ezt belénk nevelték rendesen. De ha jól tudom, te jelentkeztél erre a versenyre. Hogyan érintett téged az, amikor megtudtad, hogy te bizony szerepelni fogsz ebben a műsorban? Hát igazából az unokahúgom Lőrinc Irénke nevezett be a versenybe, és annyit mi mondta, hogy benevezlek, mondom, hagyjál már, mit keressek én ott, és akkor egyszer csak igent mondtam rá, és tényleg mikor oda kerültem, akkor az volt a fejemben, hogy oké, hát legalább találkozok Ákos séffel élőben, mert hogyha nem vagyok a versenyben, akkor pénzt kell fizetni azért, hogy találkozzál Ákos séffel, és jó érzés, nem mondom, mindegy, találkozok Ákos séffel, Jenővel, meg Zével, mindegyikre fölnézek, és jó érzés volt, és arra gondoltam, hogy oké, egy-két adás, aztán akkor is tanulok valamit, igazából tanulni mentem én a versenyben. Hát tanultál, az biztos, és most lehet, hogy egy csomó tudást te tudsz átadni. Mi az, amiben szerinted a legtöbbet fejlődtél így a versenyidőszak alatt? Hát szerintem mindenben.
ez egy önismereti tréning volt, ahogy oda kerültem, ahogy a végén tényleg oda tudtam rakni magam, konyhafőnökként tudtam a döntőbe az utolsó 1,5 órába viselkedni, addig nem, de akkor így visszanéztem már többször az adásokat, és rájöttem tényleg, hogy mennyit fejlődtem, és hova lehet eljutni, és az, hogy nem csak főzésben fejlődtem sokat, hanem tényleg megismertem magamat. És lehet, hogy ez egy még nagyobb fejlődés volt. Szerintem nagyon fontos az önismeret, amiről mindjárt beszélgetni is fogunk egy kicsit többet, de előtte még azért érdekelnek részletek. Például az, hogy visszanézted, mondtad, visszanézted többször is. Tudom, hogy megnyerted, és ez egy óriási nagy siker, de van-e valami, amit esetleg másképpen csinálnál most, így, hogy már átmentél ezen a nagy személyiségfejlődésen is? Semmit nem csinálnék másképp, semmit. Mennyire zavartak a kamerák? Igazából annyira koncentráltam a feladatra, hogy nem is emlékszem, hogy voltak ott kamerák. Wow. Komolyan de úgy kezdetben sem? Kezdetben sem, pedig én soha semmilyen tévébe, se rádióba, sehol nem szerepeltem soha. Mindig a feladatra koncentráltam. Annyira fölnéztem a séfekre, hogy nem volt nekem olyan opció, hogy ne csináljam azt, amit én akarok, vagyis az volt az opció, hogy mindig hallgassam meg a tanácsukat, és csináljam azt, mert tudtam, hogy attól fogok tudni fejlődni, és minden adást, minden napot túl akartam élni igazából. Nem volt a fejemben az, hogy na most én megnyerem, és ha hiszed, hanem mikor megnyertem a versenyt, akkor tudatosult bennem, hogy ez pénznyereménnyel jár, hogy nyertem 10 millió forintot. Wow! Most így, ahogy beszélgetünk, nyilván ezt ugye a képernyőn keresztül is átjött, de azt hiszem, hogy így most vált biztossá, hogy neked a veszőparipád ebben a versenyben nem is feltétlenül a főzési tudásod volt, hanem az alázat, meg az a fejlődési vágy. Úgyhogy ez szerintem egy óriási érdem, ehhez én csak gratulálni tudok, mert valószínű, hogy ebben is még egy nagyot fejlődtél. Igen, hogy mindig próbáltam csöndbe maradni, figyelni. Azért is a műsor elején mindig rám szólt, hogy Zsuzsi, mosolyogjál, és azért nem tudtam én mosolyogni, mert annyira koncentráltam, hogy na most megláttuk a pultot, hogy mi vár ránk, és akkor már elkezdett pörögni az, hogy uramisten, akkor van itt egy vadnyú, van itt egy simanyú, hogy mit csináljak, hogy csináljam, hogy egyszerűen már pörgött az agyam. Hogy mosolyogjon-e közben az ember? Igen, nagyon kevés időnk volt arra, hogy ahogy beléptünk a konyhába, megnéztük a pultot, hogy mi vár ránk, és akkor pár perc alatt össze kellett rakni, na most milyen tányért, hogy, mit csináljunk, úgyhogy nagyon kellett figyelni, nem volt kedvem nekem ott vigyorogni. Ezt meg tudom érteni teljes mértékben. Biztos vagyok benne, hogy nagyon sok szép pillanata volt ennek az időszaknak. Mennyi időt is tartott összesen? Tehát, hogy mennyi időt ölelt fel a verseny? Hát 30 adás volt. Ez alatt nyilván a végén kívül, mi volt az a meghatározó élmény, amit tényleg úgy örökre magaddal viszel? Hát nagyon sok élményem volt tényleg, és ami a legjobban tetszett, mikor Ákos séf a kanalát odaadta, hogy tálaljak vele, és pont hátráltatva voltam, és én főzhettem csak 40 percig, és... Amikor ki voltál ültetve? Igen, hát mikor kiültem a séfek mellé, meg Zé mellé, komolyan mondom, úgy éreztem magam, mint az idő megállt volna, és csak így néztem, vissza nem is néztem. hátránynak élted. Mosolyogtam, és vigyorogtam, hogy Uramisten, én 2 Michelin csillagos séf mellett ülök, és fürdőzzé mellett, így csak lestem, és mikor adta Ákos a vizet, hogy igyak, meg utána a kanalat, hogy odaadta, és meg is beszéltem velük, hogy kérdeztem, hogy séf, tudok csinálni 10 perc alatt egy mártást is, akkor hát hogyne, és akkor kérdezték, hogy milyen alapanyagot van, és mondom, hát hoztam fel a piactérő tikka masszolács. Hát csodálatos, hát Zsuzsi, ott van a kezedben a megoldás, és akkor mikor lejárt a 10 perces hátráltatás, akkor úgy kellett rám szóljanak, hogy menjek vissza főzni. Belemerültél a beszélgetésbe. Csodálatos volt. És akkor, mikor mondta Ákos, hogy dobjam el a kanalat,
Mondtam, én biztosan nem. Hát hogy dobjak el egy olyan kanalat, amit Ákos séftől kaptam? Hát igazából megőriztem volna azt magamnak emlékben, el kellett dobnom. Hát ez bánom, pedig biztos vagyok benne, hogy most valahol a vitrínben oda ki lenne téve. Rácz Jenő volt neked nem is tudom, hogy nevezzük a mentor, vagy akinek a csapatában voltál igazából. Volt, Milyen volt vele a közös munka? Olyan volt-e, mint amire számítottál? Hát igen, én nagyon megszerettem Jenőséfet. Nem is gondoltam, hogy ilyen. A képernyőn nem így jött át. És igen, én nagyon szigorúnak eszméletlen tudása van, és akkora példakép számomra is, hogy tényleg 33 évesen azért mennyi mindent elért, és gyönyörű az étterme, és ha valaki Budapestre jár, mindenkinek ajánlom, hogy menjen el az éttermébe. Jó, meg is jegyeztem. Petőfi tér 3 rumor étterem. Ez itt a reklám helye. Hát elmegyünk. Most elkezdünk gyűjtögetni, azt kell, hogy mondjam. Beszélgettünk itt fejlődésről, főleg ugye lelki személyiségfejlődésről, és ezért fontos megjegyezni, hogy a családodon, barátokon kívül más is támogatott téged, és akkor adjunk egy kicsit szót Katalinnak is, hiszen életmód tanácsadással foglalkozol te. Érdekelne az, hogy ti hogyan ismertétek meg egymást így először? Hát sziasztok! Kis Katalin életvezetési tanácsadó vagyok. Zsuzsival én úgy kapcsolódtam, hogy a fiam baráti társasága volt a család. Tehát, hogy én nem vettem részt, de a fiam sokat volt, vagy többször volt Székelykeresztúron, és akkor így ismertem meg a Zsuzsit, és egyszerűen volt egy olyan elakadása, amiben mondta az unoka húga, hogy jó lenne, ha fölvennéd a Katival a kapcsolatot, és mikor ez az elakadásban mi elindultunk, akkor egy nagyon-nagyon szép ívet ment felfele az élete, test, lélek, szellem szint, tehát hogy én holisztikusan segítek mindenkinek, és utána tudott ő már bekerülni ebbe a hát vágya volt szerintem már, hogy legyen többször, de hát csak a vágyai volt, hogy álmaiba, hogy egyszer bekerül, és akkor Irénke, hogy benevezte, tehát meg tudott ez történni. Tehát akkor ti már azelőtt kapcsolódtatok, úgymond, hogy ez a verseny elkezdődött volna. Hát jókor, szerintem nagyon-nagyon jókor. Igen. Katalin, azt kérdezném, így nem Zsuzsihoz kapcsolódik, de engem nagyon érdekel, hogy mivel is foglalkozol te pontosan, mikor indult ez el, mivel foglalkozik egyáltalán egy életmód tanácsadó? Hát akkor kezdem az elején, hogy én egy médiumitással születtem. Nekem nyitva maradt az érzékelés, és nagyon egyszerűen mondom el, hogy mindenki meg tudja érteni. Én mindig valakiknek mindig segítettem gyerekkorom óta, és mikor én kértem például óvodába segítséget, akkor én csak ott néztem meg voltam sértődve, sírtam, hogy nekem nem segítenek vissza, és én ezt felnőtt koromban jöttem rá, hogy ők nem tudtak. Én azt hittem, hogy mindenki ilyen, mint én, hogyha én segítek, akkor ő is látja, és visszasegíti. És mindig is érdekelt a spiritualitás, mindig mentem, ha valami érdekelt, láttam egy tanfolyamot, de tulajdonképpen én csak azt szerettem volna, hogy én a családomat meggyógyítgatom, meg én jól érzem magam ebbe a dologba, de mindig valahogy belekeveredtem abba, hogy segítsek, tehát hogy akkor még nem volt tétje, dolgoztam, csináltam az életemet. Mivel foglalkoztál, hogy ezt hát sok mindent csináltam. A legvégén housekeeping manager voltam, és akkor volt ez a dolog, ami megtörtént velem. Hát akkor elmesélem ezt a kis mesét, jól figyeljetek. 2014-ben engem érdekelt egy ilyen tanfolyam. Akkor este kértem egy címet, vagy egy telefonszámot, hogy holnap beszéljünk erről, meg is kaptam, holnap 10-kor beszélünk. Akkor én lefeküdtem aludni, kevés alvás után arra ébredtem fel, hogy rázkódok, úgyhogy nem vagyok ura a testemnek, remeg a gyomrom, szétmegy a fejem, ha veszek levegőt, de hát levegő nélkül nem tudunk élni. Annyira feszített az egész testem, akinek volt ilyen tapasztalása, tudja, hogy ezt nem lehet. Tehát, hogy olyan erős fájdalom, hogy azt kértem, hogy halljak meg, mert én ezt nem bírom ki. Ez így több órán keresztül így történt, akkor valahogy úgy megzuhantam, elzuhantam. Gondoltál arra, hogy segítséget kérj? Nem, egyszerűen nem. Azért, hogy eszedbe nem jutott eszembe, csak ment bennem keresztül ez a folyamat, nem féltem,
Én csak meg akartam tudni, hogy mi van, vagy legyen vége. És másnap mondtam ennek a hölgynek, hogy hát figyelj, nem tudom, veled beszéltem utoljára, és mondta, hogy hát kacagott, hogy üdv a klubba, de én már reggel 8-kor hívtam, én már nem vártam 10 óráig, és azt mondta, hogy üdv a klubba, olyan közel volt a te fátylathoz ez a kapcsolódó szeretet, tehát ez a kapcsolatteremtő gyógyítás, hogy rád áradt. Na, akkor elmentem ezt is megtanulni, és évekig én még nem álltam bele ebbe. Tehát nekem ebbe bele kellett volna, ment az életem, és a születésnapomon, ami október 24-én van, egyszer elvették az összes munkám aznap. Housekeeping manager, tehát a takarítóknőknek szedtem össze a munkát, és így mind kihúzták az összes mindent. És onnantól kezdve láthatatlan maradtam. Küldtem bárhova az önéletrajzot, és egyszerűen semmi visszajelzés nem volt. Akkor elmentem sok segítséget kérni, hogy mi történik velem, mi ez, valami nem normális, vagy valami nem oké, mert érzem, hogy kellene valamit csinálni, és nem tudok, meg vagyok rekedve. És egy ilyen zenmesterhez kerültem, akinek, tehát az volt az igazi, azt éreztem igaznak, amit ő beszélt belőlem, hogy téged a Jóisten, és mindig megvallom, mert ővé a dicsőség, és tényleg tőle kaptam, bocsi, aki ezzel nem tud azonosulni, de én megvallom őt, és tényleg sok csodában tudok azóta is részt venni. Azt mondta, hogy téged a Jóisten akkor itt erre megszülettetett, itt megszülettél arra, hogy innentől kezdve az embereknek át kell azt a tudást adni, amiért téged megkeresnek. Tehát mondom, én nem tudom, hogy semmit nem tudok, csak az, hogy én vagyok megrekedve. És január 6-án vízkeresztkor, de ezt már visszafele tudom mondani, mert csak elkezdtem, szedtük le a karácsonyfát, és akkor úgy megálltam, hogy na ide figyelj, őrangyalkám, akkor én most megfogom a kezed, küldjetek nekem olyan embereket, akiknek tudok segíteni. Igaz, én nem tudom, mit kell csinálni, de akkor csinálom. Fogalmam nincs. És január 6-a volt ez, márciusban viszont már annyi minden volt, hogy hivatalosan ezt én azóta így csinálom. Wow. Tehát ez egy gyönyörű mese, ami azóta is folyik, és ez történik. a mese az életed, igazából a mindennapjaim. Igen, a mindennapjaim. Meg kell kérdezzem, hogy hogyan reagálnak egyébként az emberek arra, amikor ezt mondjuk elmondod, vagy ennek egy részletét, mert tudom azt, hogy vagyunk mi, akik nagyon nyitottak vagyunk, igen. És én például úgy gondolkodok bármiről, hogy nem tudjuk, hogy mi van. Tehát senki sem tudja, hogy mi van igazából, meg mi a biztos, úgyhogy miért ne lehetne akár ez is. De hogy tudom, hogy nagyon-nagyon sokan azért magyarázatok nélkül inkább csak úgy becsapják az ajtót ezelőtt. Ez téged hogyan érint? Elfogadom. Ők még nem tartanak ott, nekik még van fejlődési útjuk. De mikor valaki megkap egy olyan fejlődési leckét, hogy betegség íródik a testére, és nem tud jól ezzel meglenni, vagy nem találnak rá olyan megoldást, és eljut hozzám már úgy a vége felé, amikor már sok mindent kipróbáltak, és akkor ő pontosan megérzi. Aki már eljut hozzám, az megérzi ezt az áradó folyékony szeretetet, és mivel ugye a gépek sűrű, gyors, minden rapid az életünk, ott kap egy megnyugvást, ott megérkezés van, egy megengedés saját magának, hogy akkor mit kellene, és akkor ott mindenki el tudja dönteni, hogy megyünk tovább ezen az úton, vagy mást választ, és nagyon-nagyon sok csodába tudok részt venni, és nagyon hálás vagyok ezért tényleg. Mindenkinek, aki megkeres, és ahogy onnan elmegy, az is egy csoda, hogy ki tudom nyitni, mert nem én gyógyítom meg, hanem én segítek az ő megrekedését meggyógyítani az úton, minden lépésen ő vesz részt, én csak tartom hozzá a teret. Hogy kell elképzelni egy ilyen kezelést, vagy egy kezelési folyamatot? Mindenhol, mindenkinél más. Nagyon sokféle probléma van, amivel megkeresnek. Én elakadásnak mondom, és feladatoknak. Van, akinek nagyon úgy találkozunk már, hogy nagyon a teste már nagyon legyengült. Vagy valaki pánikrohammal, tehát hogy idegrendszeri bármi, mindent úgy kell megközelíteni, tehát, hogy ahogy én látom őt, az első konzultáció úgy működik, vagy ez szokott az én erősségem lenni, hogy az első alkalommal megtalálom annak a gyökerét, amivel ő megkeresett engem, és ezt nagyon-nagyon szép, ő érzi belülről,
és ezt nagyon szépen tudjuk oldani, és akkor utána, ha szeretne ezen a folyamaton részt venni, és meggyógyítani saját magát, test, lélek, szellem szinten, akkor haladunk előre. Nagyon-nagyon könnyű. Tehát akkor ez mindenkinél másabb, egyedibb, és maga gondolom azt, hogy mennyi ideig tart igazából. Igen. Kezelésnek nevezzük, vagy nem érzem azt, hogy ez a jó szó. Ugye azért kérdezlek téged, igen. hogy mi erre a jó szó. Aki velem szembe ül, rajtam keresztül megtapasztalja a Jóistent, mert én egy csatornába kerülök ilyenkor, én akkor nem Kis Katalin vagyok, hanem akkor én egy kapcsolódó szeretet vagyok, és az ő mátrixát, tehát így vizuálisan akkor elmondom, tehát olyan, mintha lehúznám az ő mátrixát, kiolvasom, és saját magáról beszélek neki. És ezt így lehet hallani, de ő akkor pontosan, aki ott van, megérzi. És azt mondja, hogy ez igaz. Tehát, és akkor jönnek le a blokkok, sírás, nagyon sok... A fizikai testén én mindig érzéssel dolgozom, és a fizikai testén érzi, hogy hol van. És ha ő nem, akkor, mert még nem érzi, mert még izgul meg bármi, akkor én mindig elmondom, mert én látom, hogy hol van, és mondom, akkor figyeld majd kicsit később, és akkor majd mikor úgy van, akkor szól, hogy most már ő is érzi. Wow, nekem őszintén nagyon jó volt ebbe így egy kicsit is belelátni. Biztos vagyok benne, hogy rengeteg minden van még, rengeteg szépség, de remélem, hogy egyszer többet megtudok erről a témáról. Most egy kicsit a közös munkáról kérdeznélek titeket, hogy neked például, Zsuzsa, miben segített tényleg a legtöbbet ez a kapcsolat, ez a gyógyítás, amúgy kezeléssel egy gyógyítást mondanék. Hát igazából Kati mindig, hogyha esetleg letértem az útról, amerre tartottam, akkor Kati mindig vissza tudott pofozgatni, és nagyon sokat kommunikáltunk a verseny alatt is, mert tényleg olyan sok stressz volt, meg minden, hogy én azt gondolom, egyedül ez nekem nem sikerült volna. Ez nagyon szép beismerés és elismerés. Katalin, neked milyen volt együtt dolgozni, vagy milyen együtt dolgozni? Én már elmondtam Zsuzsinak először, mikor ebbe bele akart fogni, hezitált, hogy menjen, ne menjen, mondom, ha beleállsz, én abba segítelek, amiben te szeretnéd. És mondtam, hogy én látlak az első 6-ba, de mondom, oda minden lépésre stabilan rá kell. Tudok segíteni, tartom a teret, ami egy nagyon nagy biztonság, nem tudom, érzi-e valaki, hogy ez a tértartás mi egy magabiztosság, egy oszlop, a saját maga oszlopa. És hogy ez nekem nem én vagyok, hanem ebből a csatornából nagyon sok mindent megmondtam előre. Nagyon sok mindent, és ez nagyon nagy magabiztosságot adott a Zsuzsinak, hogy oké, jó helyen vagyok, jó az, amit csinálok. És hogyha bármi olyan történt, hogy nem jól érte meg, azt is nem hibának, hanem mit kell ebből megtanulni, hogy miért történt ez, és akkor kiszedtük annak a gyökérét hirtelen, és akkor már nem fájt, akkor már nem maradt ott blokkként. Wow. És egyik blokk nem tudott rámenni a másikra, hanem mindig minden szép sima volt. Ez nagyon jó hallani, így, ahogy beszéltek erről, az jut eszembe, hogy mindenkinek szüksége lenne ebben a rohanó világban arra, hogy egy kicsit megálljon, és igen, életmód tanácsadóhoz forduljon. Én mégis azt kérdezném, hogy kinek ajánljátok leginkább azt, hogy igenis vegye a bátorságot. Zsuzsi, mondd te. Hát én mindenkinek ajánlanám, de hát ezt mindenki döntse el. Én szerintem, hogy van-e bátorsága, mert igazából én azt gondolom, hogy azért, hogyha azt mondjuk, hogy na, elmentem pszichológushoz, hogy tényleg, mintha meg lennék bolondulva, itt érkeznek az emberek, igen, hogyha... itt érkeznek. Pedig én amúgy azt is szoktam mondani, hogy szerintem a pszichológus se ártana senkinek, sőt, én nagyon-nagyon támogatom. Én egy időben készültem is pszichológiára, aztán rájöttem, hogy lelkileg nem biztos, hogy én azt a terhet tudnám viselni, mert én nem az a típus vagyok, hogy hazamegyek, letettem a munkát. Úgyhogy én végül emiatt nem döntöttem. De minden sikeres sportolónak, mindenkinek van már pont ez jutott eszembe, hogy csapata van. Ahhoz, hogy elérjen. És kíséri minden versenyre. Igen. Nekem meg volt a csapatom, Kati, a séfek, a család, de komolyan. Akkor én annyit tudnék javasolni bárkinek, aki érzi a hívást
hogy valami nincs rendben az életében, akkor az ne várjon éveket, fél éveket, hanem hallgasson arra a belső kis hangra, mert az mindig ott van, és azt mondja, indulj, keres, bátor legyél, mert ne cipeld, hogy ne íródjon a testedre, és ne legyen ebből fizikai baj, betegség. És ez egy nagyon jó kapcsolódó szeretet, és én abban tudok segíteni, hogy én feltárom a problémát, és én látom az ő megoldását. De ha nem akar ilyen komplex dolgot, akkor nyugodtan pszichológushoz kezdje ott, ami az ő szintjének, az ő lelkéhez közel áll. Igen. Ez egy olyan szép gondolat volt, hogy én ezt a részét a beszélgetésnek akkor most lezárnám, és ilyen szép keretes szerkezetben visszakanyarodnék oda, hogy megkérdezem, hogy mi változott a verseny óta? Változott-e egyáltalán valami, vagy érzed-e ezt ilyen nagyon erősen? Hát sok minden változott a verseny óta, nagyobb lett az önbizalma, most már tényleg kezdem elhinni, hogy azért... Hát csak tudsz főzni. Igen. Hát személyiségváltozáson mentem komolyan keresztül, másképp látom a világot, nem szeretnék elszállni attól, hogy most megnyertem egy versenyt. Mindenkinek mondom, én egy amatőr főző versenyen vettem részt Budapesten, és megnyertem. Ennyi. Ha valaki kérdi most nekem a rétes tészta receptjét, nem tudom elmondani, komolyan mondom, de imádtam én ezt az egészet, szeretek főzni, fejleszteni is szeretem magam. Például már voltam séfparádén is, keltésztákról tanultunk, úgy mentem oda, hogy nem üttem az asztalt, hogy én nyertem meg a konyhafőnököt, hanem eltitkoltam. Annyira aranyos volt a társam, képzeljétek, mondta, hogy én ismerlek téged valahol. És mondtam, hogy elképzelhető, mondom, hogyha a főzés végére nem jut eszedbe, akkor elárulom, és akkor kimentünk cigizni, és azt mondja, megvan, tudom vannak is. Úgyhogy nagyon jót, és még most is szeretnék menni, meg szeretnénk tanulni a makaronkészítést, egy kicsit az édességek fele is elmenni, úgyhogy sokat változtam, és semmit nem bánok, és nagyon jól érzem magam. Ennek én nagyon-nagyon örülök. Azóta már eltelt egy kis idő, emlékszem, olvastam egy beszélgetést veled, egy interjút, amiben megkérdezték, hogy na akkor most milyen terveid vannak, és azt mondtad, hogy hát előbb azért jó lenne felfogni azt, hogy mi is történt. Most már eltelt egy kis idő, úgyhogy megmerem kérdezni, hogy már vannak-e jövőbeli tervek. Természetesen vannak, és én olyan ember vagyok, hogyha ez még nincs kikonkretizálva, még tényleg csak a mag van elültetve, majd mikor a fa megnő, akkor ki fogom kommunikálni. Jó, akkor majd várunk vissza, hogy mindenképpen. Hát, hogyha itthon jársz, akkor mindenképp, hogyha pedig Katalin elkísér, akkor ezt a kombót is nagyon szívesen várjuk. Én nagyon köszönöm ezt a beszélgetést. Mi köszönjük. Mi is köszönjük. Hogy itt lehettünk. Úgyhogy örülök, hogy sikerült összehozni. Már egy ideje mi Zsuzsával beszélgetünk arról, hogy jó lenne. Most végre megtörtént, de megérte várni rá. Nagyon szépen köszönjük. Köszönjük szépen, hogy ti is velünk tartottatok. Most elmegyünk egy dalszünetre, aztán folytatódik tovább a műsor. Sziasztok!